portfelet. Fúj! Hallod? Ez a... Kb. Berénye. Belényi beütés. Ez a kevés lime. Hallod, azt hiszek, hogy itt lóg. Fúj! Olyan meg ab beled. Fúj, ez buszta. És ide azt. Vad. Undorító, gyere már közelebb. Szerintem pusztán fogom. Erre kifutottam? Várj. Ilyet. Fúj. Ott reseget. Ez nekem undorító vágó. Innen indul a koblói, nem? Igen. Biztos? Biztos. Milyen? Nem tudják, mikor indul. Elvileg pár perc múlva, de ha nem, akkor félkor. Mindjárt jön. Ne itt hagy, ne itt hagy. Ne itt hagy. Értelme. Gyere majd elő. Barni. Nem találsz. Tudom, nem oda akartam rúgni. Hova? Oda akarom rúgni a szalát. Két bát Most? mellett. Igen, olyan vagy. Akkor bácsi Szalvéta! Szalvéta! Szalvéta. Fúj, akkor szazsakni van, de nem nyúlok be. Ez kérlek szépen, nem szalvéta. Jó. És mit találtam? Jót érzem. Nézd bele, figyelj. Azt inkább nem tudom. Most látod. Hello! Ezt van, de ilyen gagyi képet komolyan bevittek, és egy képet csináltak róla komolyan. Inkább felrakom azt a jó kis képet, amit feltolta a Facebookra. Az jó.